Lennonca vagyok, és itt van velem ZB8. Igen, és még egy vendégünk. Nem vagyok vendég. De nem baj. Akkor, na. És én csak egy csizmát kaptam. Nem baj az. nem baj az. Nincs is üveg. Hannivel még nem tartunk ott. De nekem kell balta. Hallod? Tessék itt az enyém. Én addig learrasztom. Első dolog, én ültetek. Ilyen szorokat. Ja, már megijedtem. Második, én meg rendezkedek. Tehát, hogyha adsz valami cuccot, ami nem tudod, hogy hova kell, azt majd én De hallod, elrendezem. ezeket a dolgokat te beaddoltad? Nem. Dehogy is, mi nem addolunk. Nem vagyunk olyanok. Nem vagyunk olyanok, hogy addolunk. Nem vagyunk olyanok. Jó, mert akivel eddig Survivor aztán is felvett a videóra, az mind addolt, szóval Az béna. Legyen nukkos. átalakítottam, ha nem baj. Ó, disznó! Szögelő. Hát így amúgy jobban néz ki, így jobban meg lehet találni. Az a baj, hogy nincsen olyan mánk. Várjál, ezt odaadom neked, Dancsó. De akkor már bírtunk volna Golden Apple-t csinálni. Ja. Megyek fát szedni. Úristen, itt egy pók, inkább megyek a máskor. Amúgy nappal nem van. Nem baj, tudom, de mindegy. Ó, mennyi disznó, meg fehér. Ja. Én köcsög vagyok, én bántom a pókot. Én köcsög vagyok. Hát tudjuk. Tudjuk, hogy köcsög vagy. Én meg ma egy éve ismerem, szóval én nem nagyon lennék úgy örökre barátja. De egyszer úgyis le fogom tiltani. Kit? Hát téged majd, ha ilyen hülyeségeket csinálsz mindig. Engem nem nagyon zavar. Hát én Csed meg egy éve ismerem. Egy éve. Ja. És ilyen barátomat 8 éve ismerem, de mégis annyira idegesít, mint az állat, szóval, de elviselem, mert azért jó, nem jó fej, de azért el kell viselni. Hé. Az én is lehetek néha kedves. Néha. Néha. Ja, néha. Néha dobok egy csontot, azt. Ja, néha. Azt mondom. Néha nem dobok csontot. Sosem dobok csontot. Még csontot se ad, érted? Még azt is sajnálja. Vagy csóvom. Az igaz. Az Ha már igaz, hogy csóvom csontot. vagyok. Még a csontot is sajnálja. Hát, Annyi nekem van csontom. Nem kell csontot. Nekem 256, ha jól tudom. Nekem is. Nekem 254. Hát akkor béna vagy. Akkor nincsen még egy testrészed. Nem. Kettőt Hallod, kivesztek. figyelj, nekem egy testrészem hiányzik. Melyik? Kezed. Az agyam! Ennyire még én sem vagyok hülye. Nekem is hiányzik a Tenger. És ott nézik a disznó. Ne nézzék, köronyát. Megöljük azt a disznót. Ne nézzél, mert... Együtt éppen megöltem. Várjál már, én itt rendezkedem. Na, megyek haza, gyorsan. Oké. Oké, megszedek addig homokát. Segítsél már szép nyalizni. Én fölnyalom. Creeper. Hallod, én meg itt nyalom föl a padlót. Hozzá járva. Te is hozz. Egy malukamba. Nye. Azt a rohadt mekkora bányát találtam, gyerekek. Az jó. Meg Creeper Geddont. Valaki tépézzen rám? Én szeretek És hozzon tépezni. egy csákányt. Igen. Nálam van. Egy vas csákányt, vagy De egy kő. gyorsan gyertek szunyókálni. Alvás idő van.
Nézzétek már milyen Nem, emeletes ezt házat még csináltam. egyszer nem találom meg, légy valaki hozni ide egy csákány. Jó, perfekt. Itt vagyok. Nézd meg! Nem, hogy odaadná a csákány. Mi? Nem tudom. Azt hittem, hogy olyan nagy, de mégse. Ott van Bas! Szedjük jósra! Elnézést, hát ez zajok, és van itt egy skeleton bácsi. Ezt én is lehúzom, azt én is. Én győztem le hússal. Jó, de én sebeztem le. Jó, Ne. volt itt 4 vas. Jó, Én de azt szerintem gyerünk szúnyolni. Hát, kinyírom azt a telet. Kinyírom a telet a vízbe. Szerintem gyerünk aludni. Jaj! Ripper! Jaj. Szerintem gyorsan gyerünk alukálni. Jaj. Nem baj. Pillanat, csak De miért öltél meg? Ö, Na, gyerünk már aludni. Oké. Miért halt meg ez a gyerek? De nekem nincs ágy. De van. Ott van a legfölül majd. Mi van? Persze, én acskoda. Ez nem ér. Na. Nyughass. Akkor én alszok legfelül. Szörnyek vannak a közelben. Tedd már oda az ágyat. Na. Várjál, meg kell sütni ezt a húst. Uralkodom már ide gyorsan azt a rohadt ágyat. Jó van. Most fogom kipannolni. Két. ZP-t meg próba idegesítő már. És amúgy nem hallok. Két. ZP. Én sem. Haladjál már. Megcsikom neki. Nem kell, baszogatja azt a kurva kamerát, és akkor majd jó lesz. Jó, kiírtam neki. Na, Kiírtuk. baszogassam már azt a kurva kamerát. Na. Ja, amúgy Martin, Igen. tedd már le legalulra az ágyat. Oké. Most hallottak? Igen. De ha még egyszer megölsz, bannolva. IP bankat. Oké. De már nem szép. Megszáradt a vér a kezemen. Fúj. Vícs! Stipi stopja vícs. Ne dobálj koktélokat! Ki kell sült csirkét. Reggelire most azt kaptok. Nekem most nem kell. Tessék, ott van. A Ott vícs ebben a koktél. csirke. Ebben a csirke. Adjon már valaki nekem egy baltát. Csirke lebeg. Lebeg. Csirke. Zsolt milyen kemény lenne már valóságban, és így lebegne a izé kaja. De hol kell? Na. Dögöljél már meg! Na, mit kaptam tőle? Kaptam egy boszorkánytól botot. Megbotozottak, basszi. Mi ez a fog? Halljátok. Na, hol vagytok? Én? Várjál. Lehet, hogy mindjárt visszamegyek. Szétrobbant a ház közepén egy creeper. Várjál. Mindjárt vissza. Pillanat és visszamegyek, jó? Oké. De a ház közepén berobbant egy creeper. Nagyon durva. Lehet azért, mert én ott álltam. Nem. Mert még nincs ablakunk.
De már intézkedem. Elrobbant a csodálatos ágyon. Jaj, De nálam van. mind a három. Kettő van Ó, nálam. bazd, akkor az utolsó az fölrobbant. Ó, de fáj vállam. Fáj a csücsöd. Az persze. Hajde, amúgy te mivel indítod el a videóidat? OVS. Van olyan? Aha. Te frapszál. Majd ha megosztom a képernyőt, akkor majd segítesz. Persze, csak most nem, mert videó van. Jó van, ne! Nem kell közöljöztünk. Lukas. Nyughassá. Lukas, Bloki. Kacsa vissza. Ja. Úristen, de megijedtem. Az én skinem az nagyon traderek. Hát az biztos. Egy állat. Állatszag. Nem mondtam semmit. Vagy az... Kapsz egy- Vagy a... izé... Kapsz Ija. egy hús, kapsz egy ZB8-as nyuszipofont. Jó, te meg ezt kapod. Te pedig ezt. Te meg ezt. Gyere ide. Csak gyere. Én itt fogok lakni. Oké, ház tetején fog lakni a gyermek. A melvértem. Várj, ma. Nem áll. Oké. Tudok egy sokkal jobbat, halljátok? Adjátok ide a Innen izét. leszarom. Adjátok ide az ágyat. Jó, ez csákányom. Majdnem letapostam a veteményét. Az ágyat. Jó, lerobbant a takhiba. Kész vagyunk. Nem, mert hallod? Nézd majd. Ja, az nem baj. Nem baj. Mint ha ott sem lett volna. Az a jó. Hallod, a búzára azt hittem, hogy egy creeper ott táncoltunk. Én meg egy pókot látok az ajtónkban. Szia, szia, szia. Az anyád. Várjál, díszíthetem még? Nem. Nem, mert én vagyok a díszítő. Hogy kell cserepet? 3 agyag kell hozzá. Ja, aha. És hogy tudta? Várjál, segítek. Kéne még egy kettői darab. És pont volna a ládában 2 darab. Volt a ládában 2. Opa, nem ez. Akkor én nem is craftolok. Így. Úgy, Danca, de mikor ismerted Halljátok? Sporót? Ma. Sporót. Ma. Építsétek a házat. Nekem. Sadd majd. Ez az! Add majd ide. Add ide. Jó, várj. Én nem is bírok már építeni, na. Kösz! Ide adja a nagy semmi. Elélek, de döndélet. De várjál, amíg idáig lesz ilyen tettünk. És onnantól meg egyen lejjebb lesz. Vagy ja. 1, 2. Add ide az összes fát, please. A 64-et még megtartom magamnak, hogy kiegészítsem neked. De mi, azt mondom, ez kéne mind, mert én nem bírom beállítani. Melyik izé, na. Kell? Aha. Még adjál. Hát 32-t adjál ma. Nekem meg egy kéne. Jó, adjál már még 2. Ja, nem kell, nem kell, nem kell. Adjál már még 2, oké. Ja, de meg kell. Háj. Jó, Kettő. ennyi nem kell. Ja, de még egy. Na, ne ütögessé, mert visszaütök. És az fájni fog.
Nyög a macskánk fel. Ezt nézzétek, mi csoda Hogy luxus. se nőtt fel? Milyen luxus ajtó, azt figyeljétek. Nagyon. Dupla ajtó. Tiszta luxus emberek. Lesz tartani. Mindegy, nem érdekel. Van valahol fákja? Nálam van 28, ott van. Tudsz adni? Ott van. Valami mindig nyög a macskán, hogy ez hülye gyerek. Mindjárt jövök. Oké? Mhm. Vas. Valamelyik itt van? Itt vagyok. Valami egy egész sereg macska akart ott egész... Te jól vagy? Én igen. Aha, Csak bénán utálom a macskát. hát azt észrevettem. Na ez milyen fog? Hány percem a videó? 17. Agyagot keresek! Keressél agyagot. Ott van! Bakker a legelején van, hallod? De ne öld már, meg folyton magadat, baszki. ZB itt vagy? Miért nem hallok? Oké, most hallatszom. Egy másodperc is jövök. Oké. Donca elmegy, addig nem lesz semmi, mert Donca a videóforgatónk. Nem, én is értek azért a videóhoz, mert én is videózok. És mi a neve a te csatornádnak? Martin Katona. Itt vagyok. Persze, ott van bent ez. Megjegyeztem. Megjegyeztem azt a 4 agyagot, ami oda elbújt. Felírtad a listádra? Aha. Nem vagy Olyan vicces. nyomorék. De van már egy jó híram. Nem vagy vicces. Van egy jó híram. Ki? Hallod, van egy jó híram. Nem laggolok már végre. Én igen. De én nem. Az a lényeg, hogy én ne laggoljak. De hogy kell, hogy ne laggoljak? Majd segítek. Ó, hát te is félre bírod rakni, hát. Ez direkt van így? Mindegy. De nincsen még befejezve az ablak. Hozok. És hol lesz az ajtónk? Gyertek figyelni. Én ott a középen. Én leszek szélsőn. Várjál, én jobban tudok. Minél jobbat is tudok. Kettő és fél. Ez jobb. Várjál. Ez még jobb. Ez még jobb. De gyere már aludni, hát. Igen. Nem a. Én ragasszom ennyire
feladhatok fel. Oké. Álmomban motyogok. Gyere már! Síró. Én van Martinnak fel. Én csetíró vagyok, én csetelek. Ó, már hely, haladjál már. Mindenki alszik. Nem. Aludjál már! Várj egy picit, na. Jó, mit tádok? Danca, danca, DM danca. Kisülte már a danca. Danca, danca, DM danca. Kisülte már a... Jó van. Ennyi a középső. Na, kedd a virágokat. Virágokat bele. Ó, de Nálam- aludjatok már. Virágokat. Istenem! Azon aludjatok már. Aludjál! Az utolsóban nincs. Jöjjön neked kurva virágot éhe. Lesz. Jó lesz egy is amúgy. Megvan. Most örülsz. Add a rózsát. Ó, neked mi a bajod? Áruld már el. Na hozok szép virágot, na. Alma! Ez az, ama. Az Végre. milyen? Malac jó van. Add ide. Van nálam szép rózsa. Ó, bőreszke. Nézzétek már. Hoztam pedig még egy sárga virágot. Ja, nem, már pirosakkal helyettesítettük. Érted? De várj, az utolsóban nem megy bele a virág. Uma! Szokásos szó. Mi az? Ja, akkor csak én nem aludtam. Én hiszem. Na már nem sikerült leírnom, hogy ZB8. Hú, de béna vagy. Nem, túl korán kezdtem el. Szerintem jó lett. Jó, és miattad fel voltunk reggel estig. Miért kell mindig ütögetni engem? Én nem téged ütöttelek. Hát, az nem jó Jó ütögető vagyok, vagy jó? Hát jó érzés, mikor elkiabálod magad, az annyira fura, de hogy De én meg nem szeretnék ideges lenni, értve? De utálok ideges lenni. De hülye vagy. Nem vagyok hülye. Ha, Én szeretek ideges lenni, mert szeretem, ha más megijed tőlem. én meg nem szeretek ideges lenni, mert nagyon ma 13 éve már baszom a fejem a falba. Miért léteznek ennyire barmok, hogy fölbírjanak engem barmok? Rózsa az ajtó előtt. azt félraktam. Hallod? Zébé, Igen? nézzél ide! Boldog anyát napja! Te kis te! Te kis te! Ha meg már szólni, bannolnak. Túl későn mondtad. Jó van. Ban, Ö, D8. Attól függetlenül ki vagy tiltva? Nem muszáj, hogy lelépsz. Nagyon megérdemeltem. Kicsi voltam. Na, lássuk. Belőled elegem van, hogy mindig ölnöd kell. Én megütlek egyszer, de meg megölök. Nagyon Tudom. idegesítő vagy. Tudom, Én a helyedbe leállítanám a budit. Ó, gyere vissza. Vát. Kösz, hogy besegítesz.
Gyere már vissza! Nem tudok. Mindenki szerintem ez a videó ennyi csak volna, én nem voltam, mit volt velem. Martin és ZB. Igen. Jó, köszönjük fel a csatornát, ezt mondtam, mindegy. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, ha nem tetszett, akkor egy dislike-ot. Nem voltam, sziasztok!